Eltfogult leszek, nagy kedvencem van itt a stúdióban, Eperjes Károly színművész. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Életműdíjat kaptál, ami azért is különleges egyébként, mert végig lehet olvasni, hogy kikkel együtt kaptál életműdíjat. Gyorsan elmondom, Béres Ilonával, Cserhalmi Györggyel, Pécs Ildikóval és Szabó Istvánnal, és én úgy gondolom, hogy bár nem feltétlenül vagytok év szerint kortársak, de mégis azt mondom, hogy egy korszakot jellemeztek talán mindannyian egyetem. Szerencsések vagyunk, mert olyan időben filmezhettünk, amikor még nagyon jó filmeket készíthettünk, és nagyszerű partnerekkel, nagyszerű rendezőkkel. Csoda csapattal, hát megöregedtem valamilyen szinten, úgy tűnik, bár még azért járok focizni is, Fradi öreg fiúban néha a színész állakotodban is, meg baráti körben is, de hát ez úgy tűnik, hogy kor. Inkább az jut eszembe ilyenkor, hogy kik nem vehették át. Hát mert ez, most van egy filmakadémia, és a filmakadémia adja, de hát kik nem vehették át? Görbétől egészen a Págerig, vagy a Latinovistól a Darvasig, vagy ki, korábban nem volt filmakadémia. Most van filmakadémia, nekünk van pár filmünk, a mostani fiataloknak lesz ennyi. Most a sorozatok a mánia, nem pedig a filmek. Azt mondtad, hogy olyan korban alkottatok, amikor nagyszerű filmek készültek, ez egyfajta, mondjuk úgy, hogy kritika, hiszen, hogyha most megnézed az elmúlt években, nemzetközi szintéren is Oscar-díjakat több számba mondom, hozunk haza, most mondom így globálisan, mint magyarok. Ezek készülnek sorra. Ne, tehát, hogy vannak olyan filmek, amelyek akár Hollywoodban is, meghódítják Hollywoodot akár. Akkor most kellene beszélnünk Hollywoodról, hogy ott ilyen filmek készülnek. Arról nem, milyenek készülnek itthon? Szerintem inkább nyilván erre céloztál. Hát, figyeljetek, hogy mondjam nektek, minden tiszteletem azoknak, akik jó filmet csinálnak, de most iparággá vált sajnos. Mm. Még a mi időnkben nem volt ennyire iparág a filmgyártás, amikor mi még a derékhad időnkben, akkor nagyon jó filmeket készítettek. Van kedvenc filmed? Most másodszor említetted meg, hogy tehát mi az, amiben játszottál, és azt mondod, hogy az volt a legjobb? Ugye az ember egy idő után számot vett, és akkor hát biztos, hogy a legtöbbet nézett film az a 6-3 vagy a Csable Csacsi, az biztos. A legrangosabb, az valószínű Európa díjat is kapott, ugye Géza, az az Eldorado. A legjobb epizódom az biztos, hogy a Rédle ezredes, az Istvánnal, a Szabóval. De melyiket szereted a legjobban? Vagy nem tudsz ezek közül? Szerintem a Tanítványokat? Azt akárhányszor nézem, szóval azt nem tudnám még egyszer más, úgy eljátszani. Az Eldorado van két jelenet, amit ma máshogy csinálnék. Melyik és elmondtam a Gézának, és azt mondta, hogy hülye vagy, úgy is felvettük, bevágtam volna, miért nem szóltál? Hát mikor megkérdezik, hogy Sanyi bácsi, föltörték a standot, Andorai Peti, Isten nyugosztalja, tavaly ő kapta az életműdíjat. Hogy leszünk mi még gazdagos, Sanyi bácsi, és akkor 33 éves, krisztusi korban voltam. Meghisztam el minden. És erre én azt mondom, na, ez a mondat rá. Na most, hogy elhiggye a stáb, hogy én alkalmas vagyok erre eljátszani. Géza elhitte, persze, ő fölkért rá. De azért ott meg kellett győzni mindenkit. És úgy kellett volna válaszolnom rá. Itt volt a Petyus, ez mi még gazdagok, Sanyi bács? Na, már. Így kellett volna válaszolni. Eljött, hogy elhiggyék, így csináltam. Na. Minek? Minek ez a plusz erő oda bele? Hát az most már így látod, ez kellett gyakran, az a pár év nyilván. Gyakran, állandóan kontrolál. Mert milyen érdekes az, amit említettél, tehát hogyha mondjuk a 6-3-ról beszélsz, az abban a korban született film, amikor pontosan tudtuk, hogy évtizedekig elhallgatták akár Puskás Ferencet, a 6-3-ról, az Aranycsapatról másképp beszéltek, a kultusza nem született, tehát volt mindig egy népi kultusza, de gyakorlatilag országos szinten másképp beszéltek, és először berobbant a film, amiről mindenki beszél, de korábban a YouTube nem volt még, meg minden, nem látták, hogy nem hallották. Sokaknak fontos volt. Igen, tehát hogy akkor is ott is úgy. Igen. Nem? Tehát most hiába játszanád el másképpen, hiába játszanád meg a tipmixen, vagy nem tudom is, de ez akkor szólt, nem? Abban nem, igen, az akkor szólt, és én azért szeretem, egy az, hogy fantasztikus dramaturgia volt a Viszics Andrea,
és ővel, meg a Timár Petivel nagyon sok mindent bele lehetett pluszba még rakni. Tehát én nekik elvtársak a Juventus. Internacionált. Anyát, ezt a két csapaton mindig összekeverem. Most ez nem volt benne a forgatókönyve például. De a környékünkön történt, hogy egy elvtárs nagyon szerette a focit is, meg az alkoholt is. És akkor elvtársak, énekeljük el a Benficát. Rugdosták, partitka elvtárs, meg más. Az internacionális se megye meg, ezt a két csapatot mindig összekeverem. És az Elhallgatnánk még, de mi mindig időhiányban küzdünk. Zárójelentés, Szabó István, milyen? Nagyon várjuk a filmet. Hát én is. Én is nagyon, nagyon várom. Olyan szép film, és olyan jó volt dolgozni benne mindannyian. Akkora örömünk van. Nem mondom meg közismert hölgy, vannak ilyen felmérő vetítések, és azt mondta, hogy ott állt percekig, és oda mentem hozzá, és azt mondta, hogy hát ez, miért nem jelölik ezt Oscarra? Hát ez Oscar. Ilyen film már nincsen. Annyira jó volt, annyira harmonikusan dolgoztunk egymással, olyan színészek játszottunk együtt, hogy nagyon jó. De ugye annyira nem öregedtél meg, hogyha 3 év múlva visszahívunk, és beszélgetünk Kristóf atya szerepéről, akkor azt mondod, pedig nem úgy kellett volna játszani, hanem úgy, és akkor azon fogsz akkor is töprengeni? Ez eléggé patika mérlegen sikeredett. Tehát ez most mondom. Akkor nagyon rendben van. Tehát egyelőre ez 10 nem találok benne. Egyelőre. Majd 3 év múlva. Gondolkozni fogsz rá. Olyan. Gratulálunk a díjhoz, meg a filmhez. Nagyon-nagyon szépen köszönjük. Köszönöm. Hogy jöttél. Köszönöm.